A mai videóban azt fogjuk csinálni, hogy ki tud többet a másikról. De a másik nem hallja, hogy mit mondok. Vagyis ebben az lesz a savar, hogy a másik hallgat zenét, benne lesz a fülhallgató a fülébe. Aztán úgy fogunk hallgatni, és ja, na, kezdődjön is a játék. Pillanat! Na, kezdődik. Elindítok. Album. Na, a Gyurika kedvenc színe az a piros, az enyémé meg a kék. Na, az én kedvenc színem a piros, a Gréti kedvenc színe a lila vagy a rózsaszín. Na, most a kedvenc állat jön. A Gyurika kedvenc állata az a kutya, az enyémé pedig a hörcsög. Az én kedvenc állatom a kutya, Gréti kedvenc állata pedig a hörcsög. A Gyurika kedvenc étele a pizza, az enyémé pedig a nudli. Nekik az én kedvenc ételem a csilisbab. Valamennyire tudok szájra olvasni, de Gréti szerintem azt mondta. Gréti kedvenc étele pedig a nudli. Na, sziasztok srácok! Bocsi, hogy csak ennyi. Ennyi. Ennyi, bazd meg, 1 perces! Jó, nem baj. Na, ennyit tudtunk. Mondjad. Ennyit tudtunk, bocsánat, hát most ilyen az életemben maradj már. Ja, addig is sziasztok!